Önök az elmúlt hét híreinek összefoglalóját, a krónikát látják, köszöntöm nézőinket! Hamarosan indul a bokrok írtása és a kerítés építése a Kálváriadombon, ahol a múlt hét hétfőn fényes nappal próbáltak megerőszakolni egy várandós nőt. Az áldozat férje múlt hét pénteken járt az önkormányzatnál, ahol Miskolc alpolgármestere támogatásáról biztosította őt. Szopko Tibor kiemelte, a Kálváriadomb biztonságosabbá tétele elsőbséget élvez. A terület rendezése hamarosan elkezdődik, valamint a rendőrök és rendészek is többet járőröznek majd itt. A Kálvária lépcső egy átlagos hétköznapon, csak a mellette lévő múzeumi építkezés zaja hallatszik. Múlt hét hétfőn itt próbált megerőszakolni egy 35 éves férfi egy várandós nőt fényes nappal. Sűrű a növényzet, helyenként a fák a járdára is belúgnak, az erdőt pedig csak egy korlát választja el a lépcsőtől. Ez azonban nem sokáig marad így. Ezen a területen fog gyakorlatilag képülni ez a kerítés, ami Kálváriát a tűzkövestől el fogja választani. A jelenlegi bejárás során is találtunk itt olyan egyént, aki éppen itt alszik, és hát a közbiztonság kérdését ez is feszegeti. A lépcsősort szeretnék beláthatóbbá és biztonságosabbá tenni, ezért tartottak bejárást a Városháza munkatársai. Feltétlenül azt gondoljuk, hogy a bozótnak az írtása, vágása, akár a faágoknak, a benyúló faágoknak a levágása szükséges, hiszen takarják például a közvilágítást is. És hasonló feladatként fogalmazódott meg az is, hogy a kandeláberekbe, illetve az izzóknak a cseréje, akár ledesítése is egy megoldás lehet, hogy fényesebb legyen ez az estmény a sötét órákban, esti órákban. A fiatal nő a múlt héten éppen hazafelé tartott, amikor a férfi a nyomába eredt. Hátulról megtámadta, áthúzta a korláton és a bozótosban próbálta megerőszakolni. Akkor már gyakorlatilag levegőt sem nagyon kapott a feleségem. Akkor hagyta abba ugye a segélykiáltásokat. A támadás végül a szerencsének és a nő lélek jelenlétének köszönhetően nem torkollott tragédiába. De az állapotos nő férje azóta is mindent megtesz azért, hogy ehhez hasonló eset soha többé ne fordulhasson elő. Többek között a Miskolci önkormányzatot is megkereste. Múlt hét pénteken Szopko Tibor alpolgármester fogadta őt. Nem a felelőst keresik, hanem tényleg a megoldást. Miskolc alpolgármestere támogatásáról biztosította a családot. A terület rendezése emiatt is élvez most elsőbséget. Középtávú fejlesztési tervekről is egyeztettünk. Nem csak a Kálvária oldalán, hanem a Tampere lépcső oldalán is. Éppen a tegnapi napon vizsgálták meg a kollégáim, hogy milyen módon tudnánk gyéríteni a bozótos részt. Sőt, szintén középtávon szeretnénk egy átjárót biztosítani a Kálváriadomb oldalába, ezt már tervezik a kollégák, és megvizsgáljuk a közvilágítás fejlesztésének a lehetőségeit is, úgyhogy komplexen kezeljük ezt a kérdéskört. Én őszintén bízom abban, hogy ez egy egyedi, elszigetelt eset volt. Az alpolgármester a terület rendezése mellett ígéretet tett arra is, hogy jelzi a rendőrség és a rendészet felé, hogy a Kálváriadombon rendszeresek legyenek az ellenőrzések. Az oktatás és a kultúra fellegvára lesz a Csengei utcában átadott művészeti központ. A Szent Pál iskola egykori épületét kívül-belül felújították. Az intézmény első és második emeletén a Bartók Béla zene és táncművészeti szakgimnázium elméleti óráinak helyet adó tantermek, míg a harmadikon és a tetőtérben a Miskolci Kulturális Központ irodái lesznek majd kilakítva. A több mint 800 millió forintos beruházás elkészült, a szakgimnázium és az MKK a remények szerint szeptembertől birtokba veheti az épületet. Bejárás az egykori Szent Páli iskola épületében. A felújítás egy évvel ezelőtt kezdődött, mostanra pedig elkészült az intézmény. Itt tulajdonképpen már csak ide kell hozni az ételt, be kell kapcsolni a gépeket, és lehet a kiszolgálás is. A bejárás a földszinten kezdődött. Az itt található melegítő konyhát és étkezőt mutatta a polgármesteri hivatal pályázati főosztályának vezetője. Ezt a Miskolci Közintézmény működtető központ üzemelteti majd, és mintegy 300 gyerek étkezését fogják a helyszínen biztosítani. Minden emeleten mosdók, tantermek, irodák. Az intézmény első és második emeletén a Bartók Béla zene és táncművészeti szakgimnázium elméleti óráinak helyet adó tantermek, míg a harmadikon és a tetőtérben a Miskolci Kulturális Központ irodái lesznek majd kialakítva. Ami még hátra van az, hogy az engedélyezési eljárást aztán indított,
megnyitottuk, mármint a használatbevételi engedélyezési eljárást. Ezt reményeink szerint, vagy előre terveink szerint 30-60 napon belül le tudjuk folytatni. Azaz úgy látjuk, hogy most a szeptember 1-i iskola kezdés az megoldható. A régi iskola épület kívül belül megújult. Az átadón Miskolc polgármestere úgy fogalmazott, a város több évtizedes adósságát törlesztette a belvárosi épület rekonstrukciójával. Mi nekünk a vágyunk azért az, hogy itt létrejön ezzel a fejlesztéssel egy első lépcső annak, hogy a város közepén egy új kulturális központ jöjjön létre, hiszen ha szembenézünk, szinte itt van közelben a művészetek háza, a színva túloldalán a színház, illetve itt van a zenepalota is elérhető távolságra, és így ez egy kulturális központként is funkcionálhat. A polgármester hozzátette, folynak tárgyalások arról is, hogy az épület használóinak van-e igénye arra, hogy a komplexum további funkciókkal, épületekkel bővüljön. Új jegy- és bérlet típust vezetett be az MVK. A kisgyermekes bérlet és a 60 perces jegy július 1-től érhető el. A fejlesztéssel a város célja, hogy segítse a miskolci családokat, és hogy minél többen vegyék igénybe a közösségi közlekedést. Néhány nap múlva új jegy- és bérlet típussal bővül az MVK ZRT termékpalettája. A két új díjtermék bevezetését már régóta tervezi a város, a veszélyhelyzet miatt azonban erre mostanáig nem volt lehetőség. Egy diák, úgynevezett diák bérlet áráért a gyeden és gyeten támogatásban részesülő miskolci lakcímmel rendelkező kismamák ilyen kedvezményesen fognak tudni utazni. Az ára a mindenkori diákbérletek árával egyezik meg, ami jelenleg 4300 forintba kerül. A kisgyermekes bérlet mellett pedig újdonság lesz a 60 perces jegy is. Ezt is már több mint két éve készítjük elő, több városban sikeresen bevezetésre került. Ez azt jelenti, hogy ezzel a jegytípussal az első ellenőrzést követően egy órán keresztül lehet korlátlan átszállással utazni az MVK ZRT járatain. A 60 perces jegy elővételben 550 forintba kerül majd, az automatáknál pedig 530 forintot kell érte fizetni. A két új díjterméket a tervek szerint július 1-től vezeti be a közlekedési társaság. A szolgáltatás a város polgármestere szerint nagyban segíti majd a miskolci családok helyzetét. Nekünk alapvető célunk az, hogy erősítsük a város tömegközlekedését, hiszen ha a végső cél az, hogy zöldebb legyen a városunk, ahhoz mindenképp az kell, hogy egy magas színvonalú tömegközlekedés legyen. Bízunk benne, hogy erre a következő években a forrásaink meglesznek, és így még zöldebbé tudjuk tenni városunkat. Miskolc környezetbarát törekvéseinek eredményeként hamarosan megérkeznek azok a teljesen elektromos autóbuszok is, amelyek Komáromban készülnek. A 10 új jármű a még forgalomban lévő dízelbuszokat váltja majd. Július 1-től új bérletek jelentek meg, és a jegyárak is módosultak a miskolci fürdőkben. A Városháza közleménye szerint a kormány a koronavírus miatt az önkormányzati cégeknek, köztük a Miskolci Fürdők Kft.-nek is másfél évig megtiltotta, hogy árakat emeljen. Holott az elmúlt időszakban szinte mindennek nőtt az ára. 2-3-szorosára drágult az energia, megugrottak a bérköltségek, de minden más a fürdő üzemeltetéséhez nélkülözhetetlen anyag ára is emelkedett. Emiatt péntektől 15%-kal kell többet fizetni a jegyekért és bérletekért a miskolci strandokon. További változás, hogy július 1-től a miskolci fürdők mindhárom egységében egy új, 5 alkalmas vagy 5 fő belépésére feljogosító kedvezményes bérletkonstrukció lép életbe. Hogy kiszakadjanak az aggodalmakkal teli hétköznapokból, az MVK ZRT és a miskolci cserkészek telephely bejárást szerveztek a háború elől Miskolcra menekült ukránoknak. Egy nagyjából 10 fős csoportot fogadtak, akik olyan helyekre is bejuthattak, mint a műhelycsarnokok, megismerkedhettek a villamosok, buszok működésével, beülhettek a sofőrfülkébe, és a próbaüzemben működő elektromos buszt is kipróbálhatták. A miskolci cserkészek rendszeresen szerveznek programokat ukrán menekülteknek. Tapasztalataik szerint az ilyen alkalmak sokat javítanak a hangulatukon. Izgalmas a villamos vezető fülkéje, a gyerekek örömmel foglalták el a sofőrök helyét. Az MVK ZRT és a miskolci cserkészek kirándulást szerveztek a közlekedési vállalat telephelyére. A bejáráson olyan jelenleg Miskolcon tartózkodó gyerekeket és szüleiket fogadtak, akik az Ukrajnában dúló háború elől menekültek Magyarországra.
Чувствуем себя очень хорошо. Nagyon jól érezzük magunkat, örülünk, hogy mindent megmutattak nekünk itt. Tetszett ez a mai kirándulás, mesélte híradónknak az általános iskolás Maria. A bejáráson olyan helyekre is bejutott a csoport, ahová bárki nem léphet be. Végigjárták a műhelycsarnokokat, megnézték a töltőállomást, megmutatták nekik a járműveket, és még a próbaüzemben működő elektromos buszon is utazhattak. Leszia a fiatal anyuka két kisfiával jött Magyarországra még márciusban. Azt mondja, Miskolcon mindenben segítenek nekik. Nagyon örülünk, nagyon hálásak vagyunk azért, hogy Miskolc szívesen fogadott minket. Tényleg nagyon sok programon vehetünk részt. A szállodában, ahol most lakunk, mindenről gondoskodnak. Emellett ingyenesen tanulhatunk magyarul is, mondta az ukrán édesanya. Az MVK ZRT-nél fontosnak tartják az Ukrajnából érkezett menekültek támogatását, ezért szívesen fogadták a mostani csoportot is. Megkeresett minket a Magyar Cserkész Szövetség, a MVK ZRT vezetősége mondta, hogy örömmel fogadjuk ezt a 10-15 fős létszámot egy másfél órás telephelyi, illetve cégnek a bemutatására. A Magyar Cserkész Szövetség az UNICEF felkérésére kezdett programokat szervezni menekülteknek. Nagyon sok olyan programot szervezünk a családoknak, fiataloknak, szülőknek, tehát gyakorlatilag minden korosztálynak, ami kirángatja őket az apátiából. Tehát ez nagyon-nagyon fontos, hogy most a legelső, vagy a legfontosabb feladatunk az, amit az előbb is említettem, ez a bizonyos lelki első segély. A cserkészek igyekeznek minél színesebb programokat szervezni a menekülteknek, hiszen egy idegen országban nagyon nehéz számukra kapcsolatot teremteni a külvilággal. Új rendőrfőkapitányt iktattak be Borsod-Abaúj-Zemplén megyében. Ünnepi eseményen nevezték ki Cinege Lászlót, a megyei rendőrség új vezetőjét. Az újonnan kinevezett rendőrfőkapitány a Heves megyei rendőrfőkapitányság éléről érkezett, Kis Attilát váltja a pozícióban, aki a belügyminisztériumban folytatja munkáját. Kis Attila 2021. szeptembere óta látta el főkapitányi feladatait. Épül a Miskolci Szakképzési Centrum ágazati képzőközpontja. A gasztrocentrum, amit az egykori otthonétterem helyén alakítanak ki, nem csak a tanulók számára lesz fontos helyszín. Az épületben ugyanis étterem és cukrászda is működik majd. A beruházása a tervek szerint az év végére készül el. A padló fűtés már lefektetve, sőt, van, ahol a betonozást is elkezdték. Jól halad a Miskolci Szakképzési Centrum ágazati képzőközpontjának kialakítása. A gasztrocentrumban a turizmus vendéglátás területén tanuló diákok sajátíthatják majd el a szakma fortéjait. Jelen pillanatban a szakács gyakorlati képzés helyszínén vagyunk, ahol a szakács szaktechnikus és a szakács tanulóknak a szakmai gyakorlati képzésre kerül lebonyolításra. Örömünkre szolgál, hogy a kiállásokat, a pultok kiállásait már lehet látni, és a szemben lévő falon pedig egy demonstrációs helyet ad a szakoktató számára, ahol a gyerekek számára bemutatja a napi gyakorlati munkatevékenységet. A szakács tanulók mellett a cukrászoknak is itt tartják majd a gyakorlati órákat. Az ágazati képzőközpont 36 fővel indul, és a tervek szerint egy-két éven belül körülbelül 120 főre nő majd a létszám. Egy-egy munkapultnál önálló tevékenységet lesz képes folytatni a tanuló, és alapvetően azzal, hogy a gasztrocentrum létrejön, nem csak az épületnek a megújulása következik be, hanem a duális partnereink segítségével az oktatásban is egy minőségi javulást szeretnénk létrehozni. A gasztrocentrum az egykori otthonétterem helyén kerül kialakításra. A képzőhelyet a Miskolci Szakképzési Centrum mellett több gazdálkodó szervezet működteti majd. Az épület pedig nem csak a diákoknak és a tanároknak lesz fontos helyszín. A miskolciak is újra birtokba vehetik majd. Ez az egész beruházás, ez arról szól, hogy úgy tanítjuk meg a gyerekeket a szakmára, szakácsnak, szakácstechnikusnak, vagy cukrásznak, vagy pincérnek, hogy közben ez egy működő hely lesz, és ami azt gondolom, hogy nagyon fontos, hiszen itt a 80-as évekig egy nagyon divatos étterem cukrászda működött, hogy ezt reményeink szerint az év végéig újra tudjuk indítani. Az épületben étterem és cukrászda is működik majd. A beruházás a tervek szerint októberben készül el. Európai szintű tudásközpont és levéltár épül a Miskolci Egyetemen. Az épület, amelynek alapkövét tavaly júniusban rakták le, mostanra érte el a szerkezetkész állapotot,
A beruházással országosan is egyedülálló módon egy felsőfokú oktatási intézmény és egy közgyűjtemény intézményi szintű szövetsége jön létre, áll az egyetem közleményében. Az új épületszárnyak tartalmazzák majd a szükséges irodákat, raktárakat és kiszolgáló helyiségeket, bővül az egyetemi könyvtár, levéltár és múzeum raktár kapacitása, valamint pihenő és közösségi terek is épülnek, a beruházás várhatóan jövő nyárra készül el. Összefogással tették rendbe önkéntesek az Avasi Posta környékét. A hét elején gyomtalanították a virágládákat, a betonedényeket lefestették, és a szemetet is összeszedték a területen. A forgalmas városrész civil szervezetek, helyi lakosok és a terület önkormányzati képviselőinek közös munkájával szépült meg. Sötét zöld és piros, a postára jellemző színekre festették le önkéntesek az Avasváros Központ postája előtti betonvirágládákat. A munkára azért volt szükség, mert már régóta gazosan és kopottan csúfították a területet. A városrészben található a Dialóg a Közösségekért Egyesület központja, és tagjai már nem először szépítették meg a Szent György utcát. Itt a mögöttünk látható virágládák az Avasi Posta előtt már 2014-ben egy hasonló akciónapon megtisztításra és lefestésre kerültek. A közösségfejlesztésnek alapvetően az a célja, hogy a helyieket mozdítsa meg egy helyi érdekeltségű ügyben. Általában olyan ügyek kerülnek itt napirendre, amit a helyiek hoznak föl. Jelen esetben ez egy lakóhely, szépítés, csinosítás. Miután megszépültek a virágtartó edények, nem maradt más hátra, mint a környezet rendbetétele. Annyi, hogy a kesztyüket meg a zsákokat is nyilván majd kérném vissza. A Szent Miskolcért csapatának egyik alapító tagja osztotta ki a kesztyüket és a zsákokat. A tagok, mint korábban más városrészekben is, idei szemétszedést szerveztek. Az összegyűjtött hulladék szállítását a Mire munkatársai fogják elvégezni. Amit mi csinálunk igazából az az, hogy Miskolcon a leginkább szemetes helyeken, illetve mindenhol a városban próbáljuk megtisztítani a környéket annak érdekében, hogy akik itt élnek, azoknak a környezet tiszta legyen és boldog legyen, boldogság legyen az, hogy itt élhetnek. A Dialóg a Közösségekért Közhasznú Egyesület, a Szent Miskolcért önkéntes szemétszerű csapat és Szarka Dénes önkormányzati képviselő közösen szervezte a városszépítő programot. Azért erre a területre esett a választásuk, mert a postának nincs kapacitása a környezet rendbetételére. A virágágyások, amik itt egyébként a Városközpont egyik díszét adják, ezek a posta épületének az úgynevezett tisztentartási sávján belül vannak, ami azt jelenti, hogy ugye nem a városgazda, hanem a posta az, akinek ezt rendben kellene tartania. Most az a helyzet, hogy állt elő, ugye, hogy a postának nincsen erre megfelelő kapacitása, tehát ők szeretnék, hogy rend legyen, viszont nem áll rendelkezésre emberanyag gyakorlatilag, aki ezt megcsinálja. Az önkormányzati képviselő hozzátette, hogy azt tervezik, a lelkes helyi önkéntesek hosszú távon is vállalják majd a virágládák és a benne lévő növények gondozását. Már nincs veszélyben a fesztivál szezon, a szárnyas sárkányoknak lesz mivel utazniuk a fellépésekre. A Neves utcaszínházi társulat tagjai június elején szenvedtek balesetet, szerencsére senki sem sérült meg, autójuk viszont teljesen leégett, több fontos felszerelésükkel együtt. Az esetet követően jelentős összefogás indult értük, most pedig az egyik miskolci autószalontól is segítséget kaptak. A felajánlott járművet hónapokig térítés nélkül használhatja a társulat. Gólyalábast ritkán látni autószalomban, de Fekete Dávid itt sem jött zavarba. Ugyanolyan profin csinálta a mutatványokat, mint máskor, amihez ezúttal kislányát is segítségül hívta. A mai napon a társulat egy új autóval gazdagodott, amit legalább 3 hónapig ingyen használhatnak. Ezek a képek még június elején készültek. A művészek épp a Kapolcsi Fesztiválra tartottak, amikor kölcsönautójuk menet közben kigyulladt. Ezzel pedig az egész nyári fesztivál szezonjuk veszélybe került.
Nagyon meglepő és megható az, hogy mennyien szeretnek minket. Azért, tehát van egy azonnali visszajelzés ugye az előadásaink után, a taps, a csillogó szemek, ami nagyon jó, de ez, hogy kicsit bajba kerültünk, és hogy ennyire összefogtak az emberek, ezt nagyon köszönjük, és nagyon szeretünk mindenkit, és csak így tovább, mert szerintem ez a legfontosabb, hogy szeressük egymást. A most felajánlott flotta autóban sok minden elfér majd. A gólyalábnak például már is lett helye. Van ilyen, hogy zászlórúd, ami mindig olyan, hogy így végig kell csúsztatni egészen a anyósülés lábteréig. Az öttagú társulatnak a miskolci autószalon örömmel nyújtott segítséget. Múlt héten a sajtóból értesültünk arra, hogy jártak Fekete Dávidék, illetve Dávidékon keresztül maga a társulat is, és megdöbbentett bennünket is az eset, illetve az is megdöbbentett, hogy milyen társadalmi összefogás kerekedett ebből az egészből, a közösségi médián értesültünk róla, és úgy döntöttünk, hogy mi is mellé állunk, mi mással tudnánk mi segíteni, mint egy autó használatával. Úgy döntöttünk, hogy 3 hónap erejéig biztosítunk nekik egy Skoda Scala típusú személyautót. Az autóval a társulat nyári szezonja már nincs veszélyben. A szárnyas sárkányok egyébként minden hétvégére be vannak táblázva. Több nagyobb fesztiválon és hagyományőrző napokon is ott lesznek azért, hogy az emberek arcára mosolyt csaljanak. Folyamatosan javul a Sajó vízminősége a Szlovák Gazdasági Minisztérium múlt heti hivatalos közlése szerint. A vegyi elemzések azt mutatták, hogy 80%-kal csökkent a folyóba kerülő szennyezett víz, vas és egyéb ásványi anyagtartalma. A korábban sötét rozsdavörösről a folyóvíz már világosabb színűre váltott Szlovákiában, amit a helyi környezetvédők beszámolói is megerősítettek. Március közepe óta Miskolcon is folyamatos a készültség a Sajónál. Hetente egyszer 3 kijelölt helyen vesznek mintát. Az akkreditált laboratóriumi vizsgálatok azt mutatják, hogy az értékek rendben vannak. Semmilyen szakhatást vagy habzást nem tapasztaltak, és halpusztulásról sem számolt be a területileg illetékes horgászszövetség. Mind az alapparaméterek vonatkozásában, mint pedig a laboratóriumi eredmények alapján mindenhol megfelel a Sajó folyónak a vízminősége a vízfolyás típusára meghatározott határértékeknek. Tehát ez azt jelenti, hogy ugye a legelsősorban vizsgáljuk az összes vas, az oldott vas, az összes alumínium, az oldott alumínium koncentrációját, de egyik esetében sem lehet növekvő tendenciáról beszélni. Miskolc legöregebb fája nyerheti el idén az évfája címet. A bolgárföldi fekete nyárfa a szakmai zsűri értékelése alapján bejutott a döntőbe. A 12 fa közül közönségszavazással kerül majd ki a győztes. A miskolci nyárfa a becslések szerint körülbelül 250 éves lehet. Óriási fatörzs, sűrű lombkorona, a helyszín bulgárföld. A becslések szerint itt található Miskolc legöregebb fája. A fekete nyárfa körülbelül 250 éves lehet, a kora mellett pedig a méretei is impozánsak. Több mint 10 méter maga a törzs kerülete, két vázágra bomlik, és 30 méter körüli lehet a magassága. Iszonyatosan nagy lombfelületet képez, pont azért, mert az ágrendszerével egy jó nagy habitust alakított ki. A védett fekete nyárfa a korához képest a város főkertésze szerint jó állapotban van. Annyira, hogy idén még az év fája címet is elnyerheti. Az Ökotárs Alapítvány több mint 10 éve szervezi meg az országos versenyt, amire bárki benevezhet egy fát vagy facsoportot. A beérkezett javaslatok közül idén is a szakmai zsűri választotta ki a 12 döntőst. Gyakorlatilag nincsen feltétele a nevezésnek. Igazából nem a fa értékét, nem a dendrológiai értékét vizsgálják, illetve nem ezt veszik számításba a döntéskor, hanem azt, hogy a közösség, a környéken élő embereknek milyen sztorik, milyen kötődése alakul ki, és mennyire ítélik ők saját maguk jelentősnek a fa létét a környezetükben. Ezért is bízzák a végső döntést a lakosságra. A közönség szavazás nem sokára indul. Július 1-e és október 1-e között az évfája.hu/döntősfák oldalon lehet majd a voksokat leadni. A miskolci védett fekete nyárfa mellett budapesti, nagykőrösi és keszthelyi fák is versenyben vannak. Egy miskolci jogász, aki soha nem tanulta a művészetet, most mégis munkája mellett sokan a festészettel azonosítják a nevét.
Orbán Orsolya kikapcsolódásképpen saját magának kezdett el festeni, képei mostanra több miskolci lakásban megtalálhatóak, hamarosan pedig kiállítása is nyílik. Ecsetek, festőkés és paletta. A nappaliban felállított állvány mellett a családi fotókat és bútorokat fólia borítja. Orbán Orsolya jogász, sokan azonban már a festményekkel is összekötik nevét. Elmondása szerint soha nem tanult festeni. Számára ez mindig csupán a kikapcsolódást jelentette. Nem akarok profi festővé válni, és nem ez a célom ezzel, hanem egész egyszerűen csak az, hogy megfessek egy képet, ami mondjuk bennem van. Művészete az egyik legnagyobb közösségi oldalon bontakozott ki, 6 éve egy Facebook zárcsoportban kezdte el megosztani munkáit, szigorúan csak ismerőseivel. Azonban a képei hamar gazdára találtak. Sőt, képeiből hamarosan kiállítás is nyílik. Festészeti termékenységem, ha lehet ilyet mondani, az mindig az adott hangulatomtól függ. Ha jó baszba vagyok, akkor nagyon sokat festek egyszerre, akkor van úgy, hogy egy hónap alatt, 2 hónap alatt is megfestek akár 4-5 képet is. A Vén Bolond. Ezt a címet kapta az a kép, ami egy bohócot ábrázol. Maga a téma a vidámságról szólna. A vászonra festett férfi arca viszont valami egészen másról árulkodik. Ő mulattat, meg mi látjuk a színes részét a dolognak, viszont a kulisszák mögött azért nem mindig vidám a bohóc. Orsolya képei mindig valamilyen érzést fejeznek ki. A festményeimnek a legfőbb célja és számomra a legfontosabb mondani valója a saját érzelmeimnek a közvetítése. Ezért szeretek festeni egyébként, mert rendkívül nehezen beszélek ismerősöknek is és barátoknak is az érzéseimről, és hogyha foglalkoztat valami gondolat, vagy van bennem egy érzés, amit szeretnék a külvilág felé valamilyen módon közvetíteni, akkor a vászonra viszem és lefestem. Orsolya képeit Szombaton, Borsod-Nádasdon, szülővárosában állítják ki legközelebb. Kedves nézőink, Önök az elmúlt hét híreinek összefoglalóját, a Krónikát látták. Én a műsort készítő kollégák nevében is köszönöm megtisztelő figyelmüket. A hét hátralévő részére kellemes időtöltést, jó tévézést kívánok. Viszontlátásra!